Akkor itt van a kert. Ez itt a kert? Ez itt a kert, ez igen. Itt a kert. Csak hogy ne legyen unalmas. Tehát itt a kukoricától nyugatias irányba, íme. Ez a bozótos lenne az. Hol a kapu? Igen. Ez itt egy kb. 600 négyzetméter gyümölcsösnek van bejegyezve, valahol ugye itt a sarka, és szerintem mi vagyunk rámászva a kukoricára, és valójában errébb kell húzni egy kicsit. Itt lehet valójában a sarka egy méterrel odébb, vagy lehet, hogy már 1,5 méter, hogy mindig kímélte a gépet a gazda. Tavasszal itt olyan madárdal volt, félelmetes. Tehát valahonnan a sarkát ki kell méretni, onnan indul a 20 méter. Jó a mánád. Kicsit sanykás. Jól azt kiírtani. Vagy legalábbis átjárhatóvá tenni. És valahol itt van a fele, ahol itt a nagy fák indulnak, ez már a szomszédnak a gyümölcsöse, és más ütemben vágták, és a miénknek valahol itt van a sarka. És akkor így 90 méter lefele durván, 1822 négyzetméter az egész. Szerintem egyszerű körbejárni, mint átvágni, mert ezen nem vágunk át. Ez itt még egy szép kaland lesz, és ezt kéne még itt megvenni hozzá, végrehajtás alatt áll. Ha más nem azért, hogy ne költözzön ide más. Igen, ki az a hülye, aki ide költözne, de manapság bármilyen földet el lehet adni. Hú, feltörtek a régi címerezős emlékek ettől a rohadt kukoricától, meg a kukoricaszaktól. Akkor most itt nem megyünk át, inkább megkerüljük a másik irányból. Hát ez van. Amúgy jobb lenne, a másik fel is ugyanilyen sűrű gyümölcsös lenne. Hány év múlva akarsz itt nekiállni dolgozni? Igen. Hát én ezt úgy szeretném, hogy jövőre kitakarítani a telket, és megteremteni a feltételeket, és 28-ban elkezdeni effektíve a hajóépítést. Szerintem kezd el a őszi időszakban az alját kidzsugázni. Úgy már. akarom, hogy még ősszel elvileg szeptemberben lesz a birtokba vétel, és akkor lehullik a lomb, és látom egyáltalán, hogy mi van, hogy valami vaskarót, meg szőlőkarót fogjak a fűkaszával. Elkezdem itt kiirtani az alját, meg még lehet, hogy idén kitűzetem a 4 sarkát a teleknek. És egyáltalán nem magasra, egy 2 méteres magasságig megcsinálni, hogy belátható, bejárható legyen. Az alját kiszedni, mert egyszer már fel vannak lombosodva a fák, nem nő így vissza. Az a baj, hogy azt, amikor felhagyták, akkor megerősödött a bozót. Hát igazából a bozótot kell kiszedni az aljáról, azt már látod utána, hogy... Így, utána meg már ad árnyékot, a fákat nem akarom bántani. Szóval ami... Hát gondolom, hogy az csak annyit, amennyit muszáj, hogy elférj. Ami combvastagságúnál nagyobb fa, azt mindent meg akarok hagyni, de még lehet, hogy a kisebbeket is. Amúgy nem lenne csúnya a táj. Sehol senki, szinte. Az az egy ház, ahova szoktak kijárni, meg néha egy-egy traktor. És akkor itt látszik, hogy 20 méter széles a telek, és 30 méter hosszú a gyümölcsös rész, és ott van is egy váltás a növényzetben, hogy addig viszonylag magasabb, meg szilvafák, meg van ott valami ezüstnyár, vagy mi köztel, meg egy-két diófa. Akkor végig még pálinkát is főzünk? Az biztos. Erre muszáj lesz, mire ezt kitakarítom. Ez józanon nem megy. Tehát ott látszik, hogy be is van futva az elvadult szőlő, és a másik fele pedig szőlő volt, ami most csak ilyen alacsonyabb bozótos. Azt 2 éve kitakarították tarra, és visszanőtt. Abban bízok, hogy a szőlőkarókat kiszedték, és a fűkaszával nem fogok szőlőkarót legalább. És valahol látszik, hogy itt van a határa előttünk gyakorlatilag. Aha. Próbálom mutatni, itt van a jelleg határ, hogy a jobb fele az a gyümölcsös, és akkor utána indul a szőlő. Eredetileg durván egy 60 méteres hosszúságban, 60x20 méteres területen, ami a szőlő volt. Hát ez tavasszal nem volt ekkora ez a bozót. Ez egy szezon alatt visszaerősödött 2-3-szor akkorára. Úgy látom, hogy bent van ecetfa is. Árnyékot adni jó, de amúgy meg ki kell írtani az összeset. Ez is nagyon komoly. Itt az eladó mondta, a vitelkünk eladója, hogy lakott valami bácsi. Látszik is, vannak bent házromok, hát nem lehet bemenni. Olyan megközelíthetetlen, nem tudom hány örököse lehet, nem kértem a tulajdoni lapot. Ott a nagy nyuszi. Na, faszulugró nyúl. Sírtak a bagolyfiókák múltkor, nagyon hangulatos volt, kint voltunk este, kijöttünk hallgatni a csendet.
itt meg a kukorica is el van jobbra tolódva. Szóval az a vicces, hogy az egész le van csúszva egy kicsit a dombon, ahogy méregettük. Azért is ki kell tűzetni mindenképpen. És mi is itt lejjebb vagyunk valójában 1-2 méterrel, szóval nem itt van a sarka, hanem itt van a sarka. Ja. Úgy kell rakni a kerítést, hogy egy fél méteres mesdjét hagyni. Na hát elvileg a bozótnak a széle a legsűrűbb. Hát ez szép kaland lesz. Az a baj, hogy van benne sok olyan is, amit nem is lehet fűkaszával elvágni, bozótos mi az lappal se. Lehet venni direkt fűrészlapot, rendes VDS fűrészlap fűkaszára. Lehet, hogy vennem kell egy olyat. Itt én tavasszal még bementem. Szóval itt ez fele ilyen magas volt, ez a, nem tudom mi ez, gyalogakác, vagy valami, van benne mogyoró, meg ez a borzalom szederinda. De itt el tudtam menni a gyümölcsösig, és megkerestem a gyümölcsösnek a kerítését. Valamikor áprilisban inkább. Hát szerintem most főleg rövid nadrágban nem fogjuk erőltetni. Hát itt el kell kezdeni a szélét, és szépen, ahogy az elefántot esszük, apró falatokban, de el kell fogyasztani az egészet. Ez nem megy máshogy. Itt pedig valahol itt van a telekhatár, itt volt szemét, meg ott van is, de az elvileg már a szomszéd telken van, valahol itt van a határa. Na, ez lesz a kaland. És akkor mindjárt felvázolom, hogy szeretném elrendezni. Na tehát az elképzelés nagyjából az, megpróbálom úgy mutatni, hogy tájolva legyen. Tehát így vagyunk párhuzamosan a telekkel. Jó párhuzamos lett. Ez az oldal kb. 20 méter, ez durván 90 méter, észak valahogy így van. Jó, nem lett egészen arányos, mindegy. Ez itt durván 30 méter, ez a kisebbik szakasz. Ez a gyümölcsös. És ez pedig a szőlő, most bozót. Nevezzük nevén a dolgot, ez bozót. És akkor hosszú távon az lenne a cél, hogy ezt az utat szeretném használni. Ugye valahol most itt állunk ezen a sarkon, tehát ezt az utat szeretném majd használni, és itt leválasztani egy ilyen kocsi beálló részt, ahol lehet fordulni, ne kell mindig beállni az udvarba, meg egyáltalán ki lehessen majd fordulni a póttal, vagy ahogy ki lesz hozva a hajó valamivel. Ide szeretnék csinálni valahol középtájon egy 12 méter hosszú és 6 méter széles lugast, mert nem számít bele a beépített területbe elvileg. Nem lesz konténer. Ide szeretnék rakni egy 6 méter széles és 4 méter mély, olyan az első elején teljesen nyitott oszlop nélküli konstrukcióban egy épület, gyakorlatilag a műhely, aminek pluszban még a 2 méteres ajtaját fel tudom nyitni, tehát az is valójában kinyitott állapotban 6x6-os lesz. A szálanyag elfér benne, átlóban meg simán elfér benne, lehet dolgozni a tető alatt, illetve be tudom csukni, és innen gyakorlatilag, ha itt lesz egy futódaru, csak megakasztom, és ide ki tudom vonszolni a lugas alá az alkatrészeket a műhelyből. Illetve szükség lesz egy napelemrendszerre, ugye nagyjából erre van dél, ha erre volt észak, az pedig erre az oldalra szeretnék, hát egy autóbeálló, aminek a napelemek a tetején vannak, illetve az aljában van az inverter, meg az akkumulátorpok egy külön kis fémbódéban, és ide pedig szeretnék egy valószínűleg jó nagyra, na mindegy, nem arányos, egy 5x5 méteres esőbeállót a kis maszakerdőnbe. És nagyjából ez lenne az elképzelés. És akkor idénre a terv az, hogy a bozótot egyáltalán lezúzni, meg a fák alatt nagyjából kitakarítani, esetleg még bekeríteni, de ez optimista. Jövőre pedig akkor, ha nem sikerült idén bekeríteni, akkor bekeríteni, és megcsinálni a napelemrendszert, illetve a szerszámos lugast, meg mondjad már az esőbeállót, a feltételeket megteremteni. És az azt követő évben, tehát 28-ban elkezdeni a hajóépítést effektíve. Hát aztán ember tervez. Ember tervez, Isten végez, így van. Egy szép hosszú göröngyös út lesz, tehát senki nem mondta, hogy egyszerű. Leállíthatod.